Hú, de kemény. De kemény. Le! Mire ráadta volna teljes erőt, figyeld! Azt durva. Igen, kemény. Igen durva ugye, amikor mászkálnak a hátunk mögött a kamionok. Nem baj. Vigyázz a képből. Hátad mögé meg. Dani, már megfordult, figyeld. Meg is fordul. Nem bírnak vele, úgy látom, Beni. Egyedi a Dani, amit ér. Mi? Egyedi, ami a Danit ér. Tudod, érted a lényeget. De igen kemény. Jézusom. Nem hozd ki már a fát. Nem ér már semmit. Most megy az 1-10. Nem baj. P8-as busz. P8-as busz. Nem, Igen, nagy. Átmotor. Bekapcsolja 4 kereket. Mindjárt. Dani, az ekotor. Figyelj, mennyit húzott már. Ez igen kemény. Ez igen kemény. Mert nem igen adta rá a teljes erő. Ha megfigyeled, akkor a hátsó kerék nem tapad. Levágják. Dani, fogjál ilyenkor. Ezért izgulám. Ki? Dani, Mert? megfigyeled. Nem Lehet, akar hogy húzza, emlékezni. mindjárt ő is jön, a hátul meg húzza őt. Úgy ki tudják talán húzni. Ezért ő is izgulám. Látod? Mögé állnak, azt lehúzza. Azt a kurva, érezted? Hát nem mondod, hiszen az egész rezeg itt. Milyen jó kis örvényed van nekem. De milyen széles már? Mi? Kába. Ja. Ugye ott hozza a fát, látod? Na menj neki visszajön. Nagy. Köszönöm. Mindjárt rákötik vaskötélre hátrafelé. Hogy ketten húzzák, látod? Az brutális. Egy szerencsé, hogy a Dani kéznél van. És jött is.